egy videó lesz a rollerekről. Látjátok, mutasd meg nekik. Az Extreme roller, ő fog vele menni, mutasd meg. Várjatok, én fogok vele menni. Ez Extreme roller. Várj, mutasd meg a matricákat. Ott van. Meg itt ezt nyerte a haverjától, ezeket a matricákat. Vagyis tőlem. Azokat. Tőlem. Milyen tőled? Nyertem. Na, és én most ott fogok leugratni azon a lépcsőn. Közelebb is megyek, itt ezen. Most? És utána Lehet? fogok egy pár trükköt csinálni, és gyorsan is fogok menni. Ja, és én magamat nem mutattam be, én Korsi Efraim vagyok, ő meg Tóth József Rómeó. itt van, és most oda is adom, hogy ő csinálja. Fejfeje. Itt is vagyok. Most én le fogok ugrani. Ez megvolt. És most ugratok itt egy olyat, hogy hát gyorsan fogok most menni. Én meg itt vagyok. Mert! Baszki. De lehet, hogy én is fogok vele még menni, az nem biztos. Mehetek vele! Effi, mehetek vele? Jézus. Hoppá, ezt elestem véletlenül. De semmi bajom, jó vagyok. Mehetek én is egyet? Igen. Mikor? Oké. Van. És most ő jön. Hogyan menjek? Hát nem tudom akár. Gyorsan menjek, gyorsan. Hát mehetsz felőlem. Oké. Menjek még vele? Elég.